Augusztus a fesztiválok hónapja volt Sátoraljai Újhelyben. Még véget sem ért az utcaszínházi fesztivál, már is útjára indult a hatnapos Zemplén Nemzetközi Néptánc Fesztivál. Az utcaszínház találkozó, amely rendezvénytéren, illetve a kis színpadon kora délután a gyerekeknek, este pedig a felnőtteknek adott szórakozási lehetőséget, mégpedig kulturált és a kultúráról szóló szórakozási lehetőséget. Az utcaszínházi fesztivált követte a Néptánc Fesztivál, mely beleértve augusztus 20-át is hatalmas érdeklődés mellett zajlott. Visszatérve előtt az utcaszínház fesztiválra, és egybe gondolva, hiszen a művészeti napok keretén belül is közreműködtek, egy olyan augusztust tudhatunk magunk után, bár még kicsit túlzás, hiszen még azért több mint egy hét van a hónapból, de kulturális szempontból, amely régen volt Sátoraljújhelyben. Jól szoktak alakulni ezek a rendezvények, mindig is, de most kifejezetten sikeres volt, és szeretném megköszönni a közönségünknek is, hogy ilyen nagy számba látogattak ki. Nem volt olyan nap, hogy 1000-nél kevesebben legyenek, sőt, több nap volt, amikor több ezren voltak a rendezvénytéren. De ezzel még nem ért véget kulturális szempontból az év Sátoraljújhelyben, hiszen szeptember hónapban a Város Hete rendezvénysorozat várja a város lakóit és az érdeklődőket jó néhány újszerű kezdeményezéssel, több helyszínnel és egyedi programokkal. Nem az én dolgom, hogy bejelentsem a rendezvényeket és a mikéntjüket sem, de azt tudom mondani, hogy ha az idő is kegyes lesz hozzánk, mint amilyen most volt, akkor egy fantasztikus 5 napot tudhat majd magáinak Sátoraljújhely szeptemberben is, mert a program az hihetetlen. És az a maga az, hogy több városrészt is majd igyekszik bevonni ebbe a fesztiválos, kulturális, gyermekeknek szóló elfoglaltság sorozatba, az különlegessége a Sátoraljújhelynek, beleért meg persze a bornapokat és minden mást, ami ebben a hónapban, szeptember hónapban jellegzetesen nem szokott Sátoraljújhelynek.